Sziasztok, én vagyok Beta 10, és itt van mellettem... Király 235, sziasztok! Na, ez a második rész, mert megint fogjuk építeni a szobámat. Na, tovább. Kicsit lejjebb viszem, hanem baj. Na. Lassan olyan már elmondtad a fel. Hát az persze, hogy ez a fel. Velem most már nem fogjuk beszélgetni. A csajával. Na, hát még mindig nem váltott ki. Ügyes vagy. Királykám, az ott Geri. Én csináltam rá, hogy az egész szobádat van le. Aki akar, bejelölhet Skype-on is, engem is, meg őtet is. Az én nevem Beca1108. Az enyém meg... Várjál, nem mond most semmit, ne csinálj. Én vagy Bécuska 2.3. A király 235. Meg Geri. Geri gazdag, az a zsírkirály 230. Titán betozik. Majdnem titán, még nem titán. Ez a Skype név. Én is, ha valaki nem is. Sokszor megnyom. Ha stay please, lazy please, warp kellene, fizetek bővöltből. Ez így. Kezdjük. Mit csinálsz, Geri? Mit írsz? Mondjál, mit írsz? Nyelvon. Mit írsz? Semmit. Én már padlózok. Itt tudunk tudni craftolni, meg itt lesz az egyik láda. Baszki, ez 132 tette le. Beca1108, vagy Bécuska 3, nagy betűvel. Meg a király 235. Na, volt egy kis megállítás, de majd tudunk. Így, bocsi. Csak az utolsó szóval, az utolsó kettő. Hát az első kettő is kellett volna. Mert nekem is nagy betűvel. Jaj, azt itt kell kinyírni, ezzel jobbot lehet. Menő lesz a szobám. Na, hát minek írtad ki mindjárt, meg valaki meglássa, hogy bejelölnek minket Skype-on. Ez nem hirdetésre tényleg. De mindenki meglássa. Ezt nem. Ez de, te hülye vagy. Menjél már. Hát, csinálom a szobádat, hogy azt mondom, hogy elismerjen haza, és csinálom az egy palotát. Hát az amúgy nem palota. És ne legyél malac. Légy szíves. Lehet, hogy most már jobb a hangom, mert a laptopon vagyok, és fekszek az ágyon, és nyomja a hasomat, és nem tudok annyira beszélni. Sok a duma. Hallom. Nagy a gyomorottam, vigyázzak. Hát neked még nagyobb. Nekem? Igen. Na, kezdő. Ezt akarom. Kucolom szépen kirajka. Kidobok neked 2 fásot, egy fakardot, nekem is. Azért dobom ki, mert nekem is. Baszki. Hát. Az a te feled már. Én pont az én felemben megcsináltam a szobát, és mondtam, de sorod meg. Ó, van 3 leírás. Azt én dobtam meg. Jászmin Cita 32 gyűjti. Ó, itt van egy bánya. Ez olyan, mint a háza. Nem. Mind jövök. Seppume, leseppume, seppume, Beca 10. Megadom, ez lesz az én házam. Kijöttem, és itt van valami láda. Fa építőanyag. De nem tudok hozzáférni. Nem Enikő, te hülye vagy? Gyere, nézd meg. Ez az. Itt van fa. Gyere, király, nézd meg.
Itt vagyok, látható, és fel is fájolok. Várjál, maradj itt. Na hát én már megyek vissza be. Megyek oda. Én építeni már megyek. Várjál, Akkor már vissza nem jössz. ki mondta? Gyere visszafele gyorsan. Gyere visszafele, mert zárom befele. Azt én rá vagyok azt nézni. Szátom nézni. Ez ilyen kell, ez nem jó. Anna már megitta a húzod az egyiket. Nem léptem ki. Jó, a fákja ilyen kőkön fog virágítani. Vagy legyen akkor fánom a csukran. Sőt, az én szobámban egy fej is lesz. Most ki vagy ide? Én. Hogy? Normális. Jaj, fejeket csak le lehet a fejeket? Hát, ha le lehet a fejeket csak. A fejeket le lehet. Akkor jó. De én azt a házat hogy védtem le? Szép is volt. Na már csak a tetőt kell kirá megcsinálni. Ha lennél Nem olyan. lehet semmi. Bajca. Mindjárt. Ilyen nagyobb többen kevésbé. Ilyen magasságban védte le. Jézuska. Gyere, segíts építeni a tetőt. Tanáltam Csantit. Nem érdekel, gyere már, légy szíves. Nézzem, a második rész hosszabb, mint az első. Mindegy, már csak a tetőt megcsinálom, és utána már. Kerestem bányáról, és találtam egy csomagosat. Ó, Béca, ilyet és csak mit tanáltam magamnak. Te, innen zombi, te! Minek ütöttek ki, innen zombi spawnolódnának? A ládában mi van? Ez nem az. Szütyő, nem másik. Ez zombi ládája. Igen, így spawnolódtak volna a zombik, hanem ütötted volna ki. Nem kell ide zombi. Ez... Most. Aki végén nem. Ember, most elkezdek laggolni. Nem volna 40 van. Nem tudom. Nincs bele semmi. Na, akkor lassan vége is ennek a résznek. Sziasztok! Sziasztok! Lesz még egy rész.